mindenkinek, én Bluefire vagyok, és ebben a mai videóban le fogom elemezni az új Beowulf hőst, illetve rajta kívül meg 2 másik Beowulf hőst. Na de vágjunk is bele. Kezdjünk vele, ő így Hui, azaz sárga színű hős, Fighter Kasztba, Beowulf Family-be tartozó közepes mana töltődésű hős, 310%-os damage 3 eneminek, illetve magára és a mellette lévő 2 hősre, így 140%-os counterattackot rak 4 körre, illetve szintén magára és a mellette lévő 2 hősre Burning Torchot rak 4 körre. Passzívai: nem tud misszelni, immunis a mana reduktra, illetve ha speciál skill-en megütik, plusz 30% attackot kap, és ez 10-szer stackelhető. A kövi hős, ő egy kék, paladin, kasztba tartozó, szintén Beowulf Family-be tartozó hős, 340%-ot üt minden eneminek 20%-kal leveszi a manáját, illetve minden eneminek 24%-kal gátolja mana töltődését 4 körig, illetve a saját csapatodban egy random hősnek ezek a buffokat kapja meg, plusz 70% attack 5 körre, plusz 50% def szintén 5 körre, illetve 4-szer aktiválódik minden eloszlatási kísérlet egy aktiválást eltávolít. A következő hős az ő egy zöld barbár kasztba tartozó, Beowulf Family-be tartozó hős lassú mana töltődéssel, 500%-ot üt a legnagyobb HP-s ellenfélnek, a többi ellenfélnek 300%-ot, illetve a legnagyobb manával rendelkező ellenfélnek 50%-kal, szóval gyakorlatilag a fele manáját elveszi, azaz leveszi, illetve a többi ellenfélnek 30%-kal leveszi a manáját. Nálam úgy ugyanúgy érvényes az, hogy nem misszel, illetve ugyanúgy a családra jellemző ez a passzív, hogy ha skill-lel eltalálják, akkor plusz 30 attackot kapnak, és ez stackelhető. Illetve neki még van egy ilyen passzíva is, ami gyakorlatilag így nem rossz passzív, illetve 5% manát kap ez a karakter. Na hát ennyi lett volna ez a rövidke kis hőselemzés. Én Bluefire voltam.